заканчиваем первый класс, идем на выступление. Идем готовиться к выступлению. Это мой класс. Все готовятся. Тут мы учились. Это моя парта. Мои одноклассники. Супер, молодці! Mérleg, pontos mérleg, ami kérek, méreg, pontos minden liszt, és díja, a süteni így lesz csak jobb. Nyuszi, nyuszi, füge, nyuszi, tapsi, füles, kedves nyuszi, fussál gyorsan nyuszikám, vadász lesz a bokron át. Ó, intuljak a jiszkovába, cikita, cikita, ciki, cikita.
őzike, aranyos és őzike. Úgy szép a lelkedben, szeretlek a gyereket. Cukarékban nem belőle júgyukot, ha hányni szabad, nem szabad, elmondjuk a fogad. Kati Péter piroska, kimentek a piacra, zöld paprikát kerestek, 3 kilót megvettek. Uborka, levele, uborka, minden gyerek evőszer, vitamine van el. Üveg, gömbölyű, hosszú, vékony zöld südi, sárga, fehér, kicsi, nagy, gyümölcs levet tartogat. Pötröt vettem a boltba, vizet viszek vidáman, anyu mondja csodálkozva, milyen ügyes Olivia. Zoli Zita Rozika, bevedett moziba a másodvízta vidámat, vízi való csodálatok. Zsák, tejli zsák, pírus, csíkos, fehér zsák, rózsa, rizse, martele, el is tesszük tőle. De hirtelen beborult az ég, közeledett a vihar. Éppen jókor érkeztek haza, mert a zápor már megerett, s egyre vizesebb lett a szárnyuk. De a ház ajtaját nem tudták kinyitni, s az első mind jobban s jobban szakadt. Mondta a sárga pillangó, az majd bebocsát, s a szakadó esőben elverdődtek a tulipánhoz. De a tulipán így felelt. Erre a sárga meg a piros pillangó összenéztek, majd így felelt a szívtelen tulipánnak. Nem nyitotta ki, az első pedig mind sűrűbben szakadt. Mondta a fehér pillangó. Ázva-fázva elverdültek a liliomhoz, s szépen kérdelni kezdték.
a három, akkor aztán szépen hazaszálltak, kis házukat kinyitották, lefeküdtek és elaludtak. Ültetek be a padba félénken, tanárnénire nézve, hogy mit is kell csinálnotok, és eltelt az egész év. Megtanultatok írni, megtanultatok olvasni. Hihetetlen ez, ugye? Vége van már a tanulásnak. Gratulálok nektek! Azt szeretném, ha ez az ünnep szeretetben maradna mindörökre, és ennek emlékéül egy kis oklevéllel készültek a tanítónénik, amit át szeretnék nektek adni. Vállaljátok? Čerpunova Karolina. Гарно дякуємо, що стояли поруч дітей, протягом року. Бажаю, щоб такими зусиллями, такими терпінням і відданістю проважали медалі своїх діточок у наступній класі. І успіху всім!